November 20-áig kitolták az igénylés határidejét. Az idősek települési támogatását a Városházán kérelmezhetik. A túlzott elvárások és a kommunikáció hiánya is stresszessé teheti a diákokat. A teljesítményüket magukhoz kell mérni, tanácsolja a viselkedéskutató. Nép- és műmesékkel, regényrészletekkel készültek. 40-en mondták el történetüket a kistérségi mesemondó versenyen. A helyi televízió nézőit, a híradót látják, Borbás Ildikó vagyok. Sajnos nem lehet mit kezdeni azokkal a bérlőkkel, akik évek óta nem fizetnek lakbért, ráadásul foglalják azok elől a helyet, akiknek szükségük lenne lakásra, és rendesen fizetnék a számlákat is, mondta Időben című műsorunkban Gyöngyösi Ferenc. 8 szociális bérlakásba küldtek kilakoltatási értesítést, de szerencsére csak egy esetben került sor kilakoltatásra. Az alpolgármester arról is szólt, miért tartja szükségesnek térfigyelő kamerák kihelyezését a szelektív hulladékgyűjtő környékére. 8 esetben kezdeményezett az önkormányzat kilakoltatást, mert milliós adósságok halmozódtak fel bizonyos bérlőknél, végül csak egy esetben jutottak el a végső fázisba. Az alpolgármester elmondta, hogy több 10 milliós tartozás halmozódott fel, és az önkormányzat több okból sem teheti meg, hogy tétlenül szemléli, hogy néhány bérlő évekig egyetlen fillér megfizetése nélkül él egy szociális bérlakásban. A 8 felszólítással arra figyelmeztettek mindenkit, hogy az önkormányzat türelme véges, és azt is elérték, hogy sokan elkezdték a tartozások rendezését. Mit kezdjünk azzal az esetben, amikor egy család már 2018-ban, vagy elődeink is egy másik ingatlanból kilakoltatták, és 19. október 24-én adunk a családnak 3 hónapra szükséglakást, amiből nem költözik ki, és jogcím nélküli lakóként semmit nem fizet. Szó szerint szemétügy az, ami sok vásárhelyi lakost foglalkoztatott az utóbbi napokban. Egy a Hottói sportcsarnokban tartott rendezvény után ugyanis az épülettel szemben lévő szelektív hulladékgyűjtő mellett felhalmozódott a szemét. Az biztos, hogy azáltal, hogy kommunális hulladékot a szelektív hulladékgyűjtő sziget mellé zsákokba leraknak, az már szabálysértés. Már az is, hogyha a szelektív hulladékot nem frakciónként a szelektív hulladékgyűjtő edényzetbe tárolnak el, hanem mellé teszik, már az is annak számít, és sajnos küzdünk is ezzel a problémával, úgyhogy kamerákat fogunk felszerelni, már beszerzés alatt van. A műsorban elhangzott az is, hogy péntektől lehet igényelni a tűzifát azoknak, akik szociálisan rászorulók. Aki egyedülálló, annak a havi jövedelme nem haladhatja meg a 171 ezer forintot, a családosoknál az egyfőre eső jövedelem nem lehet több, mint 142.500 forint. Az alpolgármester azt is jelezte, hogy meghosszabbították a nyugdíjasok által igényelhető települési támogatás határidejét, ugyanis november 20-áig lehet beadni erre a kérelmeket. Nem voltak érdeklődők azon a közmeghallgatáson, amit a Dió 896 Kft. Új veszélyes anyagtároló ügyében hirdettek meg ma délelőttre a Városháza dísztermébe. Annak ellenére, hogy a megyei kormányhivatal képviselőjén kívül más nem volt ott, a közmeghallgatást a jogszabályok szerint nem kell megismételni. Annak összehívásáról és arról is jegyzőkönyv készül, hogy egyetlen érdeklődő sem jelent meg. A Kft. Területének északkeleti részén épülhet meg az a tároló, amelyről az illetékes hatóságokat értesítette a cég. Ezt követően hirdették meg a közmeghallgatást, aminek megtartása az egyik feltétele az építési engedély kiadásának. A szépkártya adózási szabályai lesznek érvényesek az új lakhatási támogatásra jövőre. Kevesen jelentkeznek az ingyenes jogosítványprogramra. Átmenetileg leáll a Mincenti komp. Rövid híreink következnek. A jövő évi költségvetésben 150 ezer forintos lakhatási támogatás bevezetését tervezi a kormány, amit bérleti díjakra és hiteltörlesztésekre is igénybe lehet venni. A fiatalok lakhatási támogatásáról Gulyás Gergely miniszter beszélt a mai kormányinfón. Az eddigi évi 450 ezer forintos támogatási értékhatár megmarad, de e felett legfeljebb havi 150 ezer forintig albérleti vagy lakáshiteltörlesztő részlettámogatást utalhat a 35 év alatti munkavállalóknak a munkáltató.
Elmarad a vártól az ingyenes jogosítvány program iránti érdeklődés. A belügyminisztérium tájékoztatása szerint a jogosult 81.500 végzős diákból mindössze 10.593-an regisztráltak a Kréta rendszeren keresztül a kormány által meghirdetett ingyenes kressz és elsősegély oktatásra. Az alacsony részvétel oka lehet, hogy az ingyenes jogosítvány program indítását szeptember 1-ére ígérték, a regisztráció azonban csak szeptember 24-én nyílt meg, és jelenleg kizárólag a végzős középiskolások számára elérhető. November 17-től átmenetileg leáll a komp közlekedés Mindszentnél. A karbantartási munkálatok nagyjából 2 hétig fognak tartani, de az időjárás is befolyásolhatja, hogy haladnak vele. Tájékoztatta a tiszai komppal utazókat közösség oldalán az üzemeltető. A teljesítményorientáltság és a szorongás relációját járta körbe Novák Ferenc viselkedéskutató a Liszt iskolában tartott előadásán. A túlzott elvárások mellett a nem megfelelő kommunikáció is okozhat stresszt a gyermekekben, amely, ha állandósul, akár az immunrendszer gyengüléséhez és betegségekhez is vezethet. A mostani nemzedék sokkal stresszesebb, mint a korábbiak voltak, amelyet a tanulásban is megfigyelhető teljesítményorientált szemlélet okozhat, hangsúlyozta Novák Ferenc a Liszt iskolában tartott előadásán. A viselkedéskutató kiemelte, nem kell minden gyereknek eminensnek lennie, elég, ha boldog felnőtt lesz belőle. Alapvetően a tanulás az egy személyes ügy. Oké, hogy egy csoportban van egy kis verseny, hogy de most ki lesz ötös, ki nem lesz ötös, de a tanulás azt magunknak csináljuk. Tehát jó lenne, hogyha a gyerekeknek ez nem válna versennyé, hanem az lenne a verseny, hogy magához képest mit tud emelni a színvonalon. És akkor kiderül, hogy a legrosszabb tanuló is jó versenyben tud lenni saját magával. Hogyha ez sikerülne a szülőnek és a pedagógusnak is képviselnie párhuzamosan, akkor a gyerekeink sokkal kevésbé lennének stresszesek. Ha valakinek semmilyen elképzelése nincs egy probléma megoldásáról, akkor jön létre a szorongás a szakember szerint, ami ha állandósul, ronthatja az immunrendszer működését és akár betegségekben is megnyilvánulhat. De sok esetben a nem megfelelő kommunikáció is táptalaja lehet a stresszes mindennapoknak. Milyen jelenséget kapunk akkor, ha alul dicsérjük a gyermeket? Akkor általában szomorú lesz. Milyen jelenséget kapunk akkor, ha túl dicsérjük? Ideges lesz. Lehet az is, hogy a rajzát odavágja a földhöz, amikor agyon dicsérjük. Az agyon dicsérés az persze, tudjátok, az olyan, hogy jaj, és hogy ennyire is annyira, hú, de tündér, jaj, de szép. Tehát, hogy érzi a gyerek, hogy ez egy kicsit olyan színészies és túljátszott. Ezért Novák Ferenc azt javasolja, hogy odaillő mértékű visszajelzésre van szükség. Majd azt is kihangsúlyozta, a szorongás nem személyiségjegy, a gyerek viselkedését a környezet befolyásolja nagy mértékben. Stresszt kelthet az is, ha otthon a szülők vitában állnak egymással, a kellemetlen érzést pedig a fiatalok vihetik magukkal az iskolába is. Közel 500 kisiskolás mondta el kedvenc történetét a kistérségi mesemondó versenyen, amit a hagyományoknak megfelelően idén is a kertvárosi iskolában rendeztek. A legjobbak a vármegyei döntőben képviselhetik majd iskolájukat. Együtt laktak egy varróasztalkában, a tűn, a cérna, meg az ollyú. Évtizedek óta a Szent József Katolikus Általános Iskola szervezi a kistérségi mesemondó versenyt. Külön teremben mondtak mesét az első, második és a harmadik, negyedik osztályos gyermekek. Kategóriánként 2 tanuló képviselte az iskoláját, összesen 40-en vettek részt a mai versenyen. Nagyon szeretjük a meséket, hiszen a gyermeki világ a kreativitás, a képzelő erőt nagyon-nagyon fejleszti, és valóban egy ilyen lélekvarázsló délutánt szoktunk együtt tölteni a gyerekekkel, mert nagyon fontos, hogy a mesék tanulsága is megjelenjenek itt a délután folyamán, hogy a szeretettel, a hittel minden nehézségen túl tudunk lenni. Népmesékkel, műmesékkel és regény részletekkel készültek a diákok a kistérségi döntőre. Verses mesével idén nem lehetett indulni, illetve az időhatárt a megyei döntőihez igazították, 3 percnél hosszabb mesét nem lehetett hozni. Mostanában még tejjel is megitatják, akár az úri gyerekeket. Én a Janikovszki Éva, ha én felnőtt volnék című mesét fogom mondani, és hát nekem ez azért öröm, mert ugye ebbe én is mindig úgy gondolom, amíg benne vannak a könyvben.
A szakmai zsűriben óvónők, óvodavezető, tanítók, fejlesztő és gyógypedagógus és könyvtáros is ült. Ők a munkájuk során naponta gyermekekkel dolgoznak, így az életkori sajátosságokat is figyelembe tudják venni, amikor egy-egy gyermek teljesítményét értékelik. A kistérségi mesemondó versenyről mindkét kategóriából négyen a megyei döntőbe jutnak tovább, amit Szentesen rendeznek meg. Minden évben újabb magyar szerzők könyveit kínálja a gyermekkönyvtár a Kulcs az Olvasás program résztvevőinek. A cél az, hogy a fiatalok személyesen is találkozhassanak az írókkal és kérdezhessenek tőlük. A legújabb választható kötetek listája is ez alapján állt össze. A repertoárban Dávid Ádám, Stiglitz Milán, Smölc Margit és Kertész Erzsi története is bekerültek. Egyre több vásárhelyi fiatal hódul az olvasás örömének, ezt bizonyítja az 5. éve működő Kulcs az Olvasáshoz program folyamatosan emelkedő létszáma is. Az elmúlt tanévben ugyanis 650 általános iskoláskorú gyermek csatlakozott a kezdeményezéshez. A gyermekkönyvtárosok most is sok újdonsággal készülnek. Mindig nagyon fontos, hogy magyar szerzőket válasszunk, mert azt gondolom, hogy ilyenkor tudunk szervezni a gyerekeknek író-olvasó találkozót, és akkor a gyerekek személyesen találkozhatnak az íróval, akár férfi, akár női íróval, és ez mindig egy jó kapcsolódási pont, mert ilyenkor sokszor sok kérdés vetődik föl, hogy hogy írta meg, miért írta meg, és akkor ezért nagyon fontos, hogy magyar szerzőt válasszunk, és akkor Smölc Margit, Kertész Erzsi, Dávid Ádám és Stiglitz Milán az első fél évnek a könyv választéka. És ezekből lehet korosztályonként válogatni a gyerekeknek. A 2024-2025-ös tanévnek ezek a törzskönyvei, amelyekből a szórakozás mellett tanulhatnak is a gyerekek. Sokan már leadták az első feladatlapot, van, akik gyűjtik a pontokat mellé, mert ugye mindig van egy választható könyv, amit még hozzá gyűjtenek pontnak, és akkor ugye az egy ilyen pontszerző, és minél több könyvet olvasnak, ugye annál több pontot kapnak, és akkor egy ugye nyilván mi a fontos, kinek mi a fontos, van, aki győzni szeretne, van, aki meg egyszerűen csak az olvasás kedvéért olvas. A verseny olyan komoly, hogy legutóbb a második osztályosok mezőnyében közel 200-an vettek részt, a legeredményesebb tanuló pedig 58 kötetet olvasott el. Ugrai Panna is bekerült Sós Csaba szövetségi kapitány 34 fős keretébe. A magyar válogatott úszók decemberben a budapesti rövidpályás világbajnokságon vesznek részt. A hódúszó ese Európa-bajnok kiválósága 100 méter gyors és 100 méter pillangóúszás mellett a női gyorsváltó tagjaként is rajthoz áll a Duna arénában. Ugrai a kaposvári rövidpályás OB legeredményesebbjeként 8 érmet szerzett, ebből 6 arany. A magyar úszóválogatott 18 férfi és 15 női versenyzője teljesítette a Nemzetközi Szövetség által előírt időszinteket. A világversenyen 180 ország úszói vesznek részt. A pályafutása alatt sok éven át Hódmezővásárhelyen tréningező olimpiai bronzérmes világ- és Európa-bajnok Kapás Boglárkának a hírek szerint ez a VB lesz az utolsó versenye. Hódmezővásárhely büszkesége, a világbajnoki 9. helyezett Kovács Palika tartott bemutatót a Kaiak.ban, hogy megismertesse sportágát a gyermekekkel. Mint mondta, az erőllét mellett fegyelemre is szükség lesz annak, aki komolyan veszi a küzdősportot, de az edzéseken mindkettő elsajátítható. Szalkai László és Kerekes János voltak az edzői, 12 évesen már az első mérkőzésén győzött. Most készül a 6. profi mérkőzésére, ami Székesfehérváron lesz. A Kiliti Promotion Hódmezővásárhelyi boxolója Kovács Palika a Kaiak.ban tartott ingyenes edzést azoknak, akik szeretnék kipróbálni ezt a sportágat. Én azt mondom, hogy a box az megtanít az életben való nehézségek leküzdésére is, úgyhogy a fiatalok, hogyha elkezdik, akkor egy kemény sportolóvá válhatnak, hogyha kitartanak, és ugye az életben is keménynek kell lenni és kitartónak, úgyhogy ezt az ökölvívást meg fogja tanítani nekik. Fegyelmet, kitartást és koncentrációt tanít a gyerekeknek az ökölvívás. Erőnlétre van szükség, ezt az edzéseken megszerezhetik a gyerekek. A kicsik nem egymásra, hanem kesztyűre, fedezékre ütnek, amikor a sporttal ismerkednek. Megkérdeztük, mi tetszett nekik a legjobban az edzésen. Akkor üzlök valamelyik vállalatba, azzal a kezet el kell ütni. Akkor meg kell téríteni a várunkkal, meg a szompunkkal. Hatalmas lehetőség egy világbajnoki 9. helyezett boxolótól tanulni, ezért a szülők és a gyerekek is nagyon szeretnék, hogy legyenek még edzések a Kaiak.ban.
A Vásárhelyi Televízió híradóját látták, most jön az időjárás előrejelzés, majd Időben című hírháttér műsorunkban Gyöngyösi Ferenc alpolgármesterrel Kozó Attila beszélget. Híradóval pedig holnap 17 óra 30 perckor jelentkezünk legközelebb. Köszönöm ma esti figyelmüket, viszontlátásra!